Sziasztok! Itt egy Granny videó, nem ilyen. Na, jól van. Kezdjük. De hogy kicsit nézed? Jó, Granny, merről jössz? Ne gyere, inkább ne is gyere, jó? Menjünk ide be, miért ne? Ó, leakadtam. Jó? Menjünk ide fel, mert miért ne? Jézusom, hát megijedtem. Jaj. De, hol mondja? Ó, de miért akad le a taló? Ó! De nem kéne állni. Na, jó. De gyere, kérlek. Ott azt kéne megnézni. Ne! Haha! Jézusom, megijedtem az eséstől. Futni kéne. Ó, de gyönyörű étterme van Grannynek. Gondolom, úgy mögöttem. Ó, de... Na, én most itt fogok állni egy picit, mert szerintem biztos, hogy mögöttem a Granny. Hidd el nekem, hidd. De anyád. Jó van, Granny, anyádat hagyj. Jézusom, hely, Granny, takarodj már. Ne röhögj. Gyere, játszom, gyere, Gábor, gyere. Jaj, nem bírok menni, nem bírok menni. Jaj, na most így eleszünk, jó? Gyere, Gábor, szereszel Gábor. Na, takarodjál fölfele. Ne, Granny, ez nem jó ötlet. Jó, itt még maximum biztonságot tartosítok, de az se biztos. Granny, hol vagy? Jó, így jobb kibújjuk. Ne, Granny, ne tedd ezt van. Jézusom, mi adja?